ebbe a videóban most tornázni fogok egyedül, és ha tetszik, iratkozzatok fel, és lájkoljatok. Mehet? Kicsit közelebb jövök. Jó. Nyújtozik. Bal karral, jobb karral, bal karral, jobb karral, bal karral, jobb karral, bal karral, jobb karral. Csípel a kéz. Dönt, hajol, dönt, áll. Dönt, hajol, dönt, áll. Dönt, hajol, dönt, áll. Dönt, hajol, dönt, áll. Jó, remélem, hogy látszik. Na, és terpeszbe ugrunk. Google, terpesz, Google, terpesz. Várjatok. Kicsit azért látszódjon. Google, terpesz, Google, terpesz. Nem bírok ugrálni, de mindegy. Na, és fogok mutatni fejenállást. Jaj, bocsánat a függönyökért. Nem vagy benne. Vigyázz már! Na, mindjárt mutatom a fejenállást, csak várjatok. Én remélem, hogy jobban látszik. És fejen állni fogok, emberek. Fejen állni. Várjatok! Nem bírok most. Várjatok. Valahogy bírok, emberek. Nagyon mégsem. Nem baj. És bocsánat, ezért a kulcos vagyok, csak valahogy ezért. És most zenére fogunk tornázni. Jól figyeljetek!
lett volna ez a tornászos videó, hogyha tetszett, nyomjatok egy lájkot, hogyha nem tetszett, ne nyomjatok, és iratkozzatok fel csatornámra. Sziasztok!